a munka arányoló 5-ször egyik oldalra leszünk más oldalra. De ugorj egy kicsit bele, ne ugyanannak vagyok fenn. Ugorj bele. Jó? Mindjárt megint nézzünk, hogy az összezagolat másik fálat szabályozni, oké? Azt is majd kitettek 10 órásra. De megvan a 10 órásra. Tehát ha így megtudom véget, akkor megtörjük az át. És kicsi a mozgás, ha viszont rájátszunk, akkor tartjuk a tenyerünkön, dolgozik a tenyér, az alkar, és így nem ez a erről, hátra. Jó, megint csak egy törzsidom. Hátra. Felkészülési fázisról, a verseny előtt tudunk több elmondani, horgózni, vagy csak messze apilni orvonossági viccettemelés, amit egy forgatáson követni, rögtön hosszú tartományban, nem magasságban, megint csak is átmennek az átmenni volt a másikra. Jó? Utána jöttek nagyjából megtartják egy tekvenyvás, vagy pulóver. Ha nagyon nehéz az át és csökkenteni akarjuk a terhelést, az alkalommal helyezni a zsákot, és csökkentve a ellenállást. Jó? És utolsó gyakorlatot előtt. Fog bevezetni. Figyelj! Humorítani. Hajolj le, de humorítani. Hajolj le. 8, 9, 10, 3, jó, ezzel szabályozott a munkát, 40 fokos körében előrehaladás. 1, 2, hangolítom, 3, 4, 5, 6, 7, 2, Váltott. 3, 4, Úgy, fogd meg a két sarkát, és akkor stabil lesz. Tér majdnem leül. 2, 3, 4, Oldalra hajolj le, hogy odaérjen. 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 és rögtön folytatjuk a kifogatásunk. Melmagasságban, jó? Melmagasságban. 4, 8, 9, arra, jó? A pulóver. 1, 2, 3, 4, 5, Gyere, újjuk! Repül rangos pályán.